Simon Judit Kis Józseftől. Simon zsidóéknál minden esztendőbe kis deszka koporsót tesznek le a földbe. Kis deszka koporsó alig röfnyi. Szegény kicsi féreg nem tudott megnőni. Simon Judit haja kincsarannyal ér fel, sírva simogatja mind a két kezével. Ráfogja az ollót, jajbe nagy kár érte. Nagy titokban úgy megy a szentpap elébe. 7 országra híres szép hajam lenyírtam. 7 országra híres szépségem elsírtam. Te szent pap, mondd meg azt az egyet. Hát én már gyermeket föl se nevelhessek. Fölpillant a szent pap a vén Bibliából, összeroskadt Judit egy nagy vácsújától. Kellene, most kéne. Volt idő, nem kellett. Legelső gyermeked, Judit, hova tetted? Fehérebb a hónál Judit asszony képe, eltemeti képét rózsás tenyerébe. Súgva ejti a szót, fuldokolva törtem. Gyilkos két kezemben, én magam megöltem. Apja, ki megejtett cserbe hagyott rútul, szegény, gyönge kislány, reszkedtem a csúftól. Vajúdó, lázas éj, jó volt temetkezni. Jobb volna most nékem a föld alatt lenni. Forgatja a szent pap szent könyveit rendre, lássa, melyik milyen bűnhődés szab erre. Kelj fel, Judit, kelj fel! Vesd le gyászruhádat. A te nagy bűnödre mind kevés e bánat. Más itt a megváltás, iszonyú az ára. Van-e erőd, Judit, egy nagy fogadásra? Gyilkos a te ajkad, ha ártatlan csókol, eltiltalak téged az anyai csóktól. Epedj el, sorvadj el, légy mondhatlan árva. Gyermeked násznapján, akkor légy megváltva. Simon zsidóéknál fenyes minden ablak, lagzinak beváló keresztelőt csapnak. Simon zsidó rágyújt egy régi zsoltárra, könyben ázik Judit halovány orcája. Kicsike magzatját 100-szor ölbe kapja. Eleped egy csókért, és mégsem csókolhatja. Simon zsidóéknál jaj, csöndesen vannak, sűrűn beaggatva valamennyi ablak. Judit asszony kezét töri, sírva ríva. Jaj, ha ennek is még halál van megírva. Tüzel a homlokom, lelkem, anyám, úgy ég, ha te megcsókolnál, mindjárt meggyógyulnék. Csit, kicsikém, csit, hunyd be pici szemed. Istenem, teremtőm, ne hagyj el engemet. Kipattogzott szácskám, édesanyám, lelkem. Ugye azért nem csókolsz te engem? Simon zsidó képe elfakul, elkékül. Gonosz vagy te, Judit, májas túlveséstül. Mondta már azt mást is, egyebet is, mást is. Oly igaz az egyik, mint igaz a másik. Aki rossz anyának, rossz az feleségnek. Gyermekem, úgy éljen, mint előzlek téged. Múlik az esztendő, fogy is megújul. Simon zsidóéknál vígan vannak újból. Udvaron menyezet, násznép hátán. Simon zsidó lányát elveszi a Nátán. Szegény, koldus asszony távoli sarokba, lögdösik hol balra, lögdösik hol jobbra,
reménykedik, küszköd, átront a korláton. Azt a szép mennyasszonyt, jaj, hadd én is látom! Most hozzák, esküszik, a pap imádkoztat. Én édes véreim, még csak egy tapottat! Gyermekem, leányom! Odaborul rája, hűlő ajkát nyomja égő ajkára. Ez a Simon Judit szomorú nótája.